szeretjék? Annak. Igen. Én Tóbiát szerettek apika. Én szeretlek téged, Titóka. Szerettek apa. Ilyen. Én szeretlek téged, Titóka. Szerettek apa. Így szerettek. Így szeret? Ennyire? Ennyire. Én is szeretlek téged. Parkotok végre. Róla kell. Már utakodjanak gyerekek. Hol a kakadjúnkon. Agyon a tajajuk. Gyereki a léte. Éjjel? Ennyire szerettek apika. Nagyon lesz. Én is lesz. Na? Leszállsz? Maradsz ott fönn? Hú!